I'm very privileged and honored to be here, having been invited to be one of the speakers, one of the lecturers at this spectacular event and 70th anniversary, 70th birthday of the Faculty of Dentistry. I'm currently president of the Association for Dental Education in Europe, and Semmelweis is playing a very big part in the association because of its high profile as an international dental university. Many people from Ireland have come and studied dentistry at Semmelweis, and some of our faculty are graduates or alumni from Semmelweis and are now working with us. I very much enjoy reminiscing about my student years. Those were probably the most shaping years of my life. Igazi mesterektől tanultunk. Többek között például az anatómia gyakorlatvezetőm Réthelyi Miklós volt, aki később professzor, majd az első szabadon választott rektorunk lett. Nagyon sok olyan gyakorlatvezetőm volt, akire nem csak szakmailag tudtam felnézni az elképesztő tudása miatt, hanem emberileg is. Nagyon sokan ma már a kollégáim, és nagyon jó, hogy ilyen embereket tudhatok magam körül. Talán a legmeghatóbb volt diákokkal találkozni, akik odajönnek, akik mesélnek az életükről, akik változtak ugyan, de a mosolyuk meg a szemük ugyanaz. Az évfolyamtársainkkal mi nem csak az egyetemen találkoztunk, hanem nagyon sok közös programot csináltunk, összejöttünk, beszélgettünk. Többek között volt egy körúti tanszéknek nevezett söröző, néha az oktatóink is eljöttek velünk ott beszélgetni. Megváltottuk a világot, mint ahogy minden egyetemista. Nagyon jó érzés volt a szakma legnagyobbjaitól betekintést nyerni, hogy ők milyen területen dolgoznak. We really enjoyed all of the international lectures. To me, it was extraordinary, and some of them really inspirational to see all the work that people have been doing. Egy ilyen esemény, ez egy kitűnő alkalom, hogy azokkal az emberekkel is találkozunk, akikkel együtt dolgozunk, vannak közös pácienseink, viszont nem minden nap találkozunk. Ez a fogorvoskar az oktatókkal és a hallgatókkal együtt úgy érzem, hogy olyan, mint egy nagy család. Látni, hogy az évfolyamtársaim, a Gera professzor, akinek tegnap volt a könyv bemutatója, hogy egy kicsit ennek a könyvnek a létrejöttében is részt vehettem, ezek óriási élményt jelentenek nekem, és hálás vagyok azért, hogy itt lehetek. When you graduate, it's very normal that everybody goes back to their own country, starts living their own life, and many of the former connections disappear. But I'm very fortunate to have been able to retain some of those connections. To this day, some of my best friends are actually friends from my Semmelweis days. Having shared all those memories, all the hardship, the difficulties as students, having gone through the same issues, has certainly built connections that remain for life.